Tisztelettel köszöntök mindenkit, és egy különleges kazánt szeretnék most jelen pillanatban önöknek bemutatni, amit a több mint egy évtizedes gyártásban és gyártás technológiai tapasztalatban, valamint a felhasználó tapasztalatok alapján optimalizálva fejlesztettünk ki a könnyebb használhatóság érdekében. A kazán az egy Newton típusú új fejlesztésünk, amit gyakorlatilag 20 kW-tól egyelőre még 40 kW-os teljesítménytartományban gyártunk szériában, de szérián kívül ettől nagyobb teljesítményt is tudunk természetesen összeállítani. Az a kazán nem csak külső formájában rendhagyó és tér el az egyéb típusú kazánoktól, a belső szerkezete is egy teljesen más és más gázdinamikára épülő rendszer. Hát nézzük először, hogy miről is van itt szó. Az első és a legfontosabb eleme a berendezésnek egy központi garat. Ez a garat teljesen az égéstér aljához lenyúlik. Ennek a feladata az, hogy egyrészt nagy mennyiségű üzemanyagot tudjon befogadni, egy hosszú égési időt biztosítson a kazánnak, másrészt, ami nagyon fontos, könnyebben megbírkózik a nedves üzemanyaggal. Az üzemanyag szempontjából ez a berendezés bármilyen frakcióméretet el tud égetni, tehát kezdve akár az aprítéktól egész a hasábfáig. Itt a hátam mögött látszik is olyan mozótos, amit nemrég feldarál, vagy pár nappal ezelőtt is meg is ázott még vizes. Fogunk majd a teszt közepette elégetni. Tehát garat, ugye a hulladékhővel előszárítjuk ezt. Ez azért nagyon fontos, mert az energia nagy része nem arra fog elpazarolódni, hogy előszárítsuk, vagy megszárítsa az üzemanyagot a berendezés. Egy hatalmas nagy külső vízköpennyel van ellátva, a belső garatrész is vízköpeny, tehát nagyon nagy hőleadó felületet tudunk biztosítani, amit nagyobb teljesítményeknél még kiegészítünk hőcserélő csőrendszerrel. Na most, ahogy megyünk lefelé, természetesen szigetelést teszünk el burkolattal. Ez azért nagyon jó, ez a geometria egyébként, mert ez kazánház nélkül is külső térben kitelepíthető akár egy féleres alá, mert viszonylag kicsi a hő vesztesége a kazánnak. Ahogy megyünk lefelé, a következő fontos eleme a kazánnak egy szinkron rostély. Majd a következő majd be fogok vágni olyan részeket, ahol a gyártásnál ezt megmutatjuk, hogy hogyan működik. Ennek a lényege, hogy a piszkavasat kiváltja, hogy a laza mozdulattal a hamut el lehet távolítani a rendszerből, sőt, tulajdonképpen ha kinyitjuk, nem akarom teljesen kinyitni, akkor gyakorlatilag az egész részt le lehet engedni, és egy mozdulattal ki lehet akár a troszkát, mondjuk egy lignit tüzelésnél el lehet belőle távolítani. Ha az alsó részen még, ugye a garat és a rostély találkozásánál úgy alakítottuk ki a berendezést, hogy egy úgynevezett optotoroid geometriába, ami magyarra lefordítva egy nyolcszög alakú fánk égésteret hoztunk létre, hiszen a rostély úgy van kialakítva, hogy csak a megfelelő mennyiségű primér levegőt, elsődleges levegőt kapja meg az üzemanyag. A garatból kihullott üzemanyag, hiszen azért nevezzük Newton kazánnak, mert a gravitáció biztosítja a folyamatos utántöltését az üzemanyagnak az égéstér felé. Kihullva az üzemanyag, az gyakorlatilag egy határrétegen ég, és mindig jó hatásfokkal tudjuk elégetni, tehát nem fordul elő a kazánba az a többnyire egyéb kazánoknál jelentkező probléma, hogy egyszerre gázosodik be a nagy mennyiségű üzemanyag, ezáltal nincs megfelelő utánégetés, és alacsony teljesítménynél az értékes füstgáz az a kéményen keresztül távozik. Itt az utánégetés egy beépített alsó részen, és itt látható ez a csatlakozási pont, egy úgynevezett szekunder levegő előmelegítő csatornát alkalmazunk, amit különböző adatterekkel tudunk ellátni. Ez lehet kézi szabályzású, és természetesen túlnyomásos ventilátor, tehát kazánvezérlést, kazánkomputert is tudunk hozzá építeni. Nyilván a túlnyomásos rendszer az a szekunder levegő segítségével egy sokkal nagyobb teljesítményt ad a kazánnak, de önmagában a spontán utánégetésnél a legfontosabb az, hogy különböző teljesítményeknél itt látható ugye a láncos tudatszabályzó, tehát termosztatikus tudatszabályzó,
Itt nem fog előfordulni olyan probléma, hogy a levegőszegény környezetben gyakorlatilag kátrányosodás vagy bármi egyéb történne meg a kazánba, tehát az utánégetés biztosítja a tiszta égést. Az alsó részre visszatérve, ugye a hamuzó részre, itt tulajdonképpen akkorára építettük ezt, hogy hetente egyetlen egyszer elég kihamúzni, és hogyha jól gazdálkodunk az üzemanyaggal, ami a üzemanyagtól függő, akkor 24 óránként egyszer elég után tölteni. Folyamatos üzemre is képes adott esetben a kazán. Most meg fogjuk nézni, hogy hogyan fog ez működni, hiszen rákötöttünk egy szivatot a kazánra, hogy ne gőzt fejlesszünk, és be fogjuk gyújtani. Nyilván a begyújtáshoz szükséges a megfelelő száraz gyújtós, és utána, hogyha megfelelő parázságy és hőmérséklet kialakult a rendszerben, akkor megmutatjuk, hogyan tudjuk ezeket a hulladékokat, ezeket a biomasszát, a aprítékot elégetni. Találtunk egy kis begyújtani való újságot is. Mikorról is? 1990. július 16 hétfő. Gyerekek, majdnem pont 24 éves az újság, úgyhogy... Megnézzük, hogy az akkori papír hogy éget. Így van. Úgyhogy begyújtunk. Biztos jobban égni most. Tehát ahogy az égés beindul, úgy megszűnik a füst a kéményen keresztül. Még ilyenkor ugye teszünk hozzá olyan anyagot, amivel még nagyobb hőmérsékletről emeljük a tűzteret. Szépen megszűnik a füstképződés azáltal, hogy mint lehet látni, befelé szív mindent a kazán. Nyilván a mi kéményünk elég gyatra ahhoz, azért ehhez egy egydimenzióval nagyobb átmérőre van szükség, hogy a diffúzor hatás meglegyen, amikor bekötjük a kéménybe, de már ezen is lehet látni, hogy gyakorlatilag szépen dolgozik, és utána éget. Szépen működünk, majd mindjárt a füstgáz hőmérsékletre is ránézünk. A belső részen is amennyire lehet megpróbálom megmutatni, hogy gyönyörű a lángkép. Az elmenő hőmérséklet itt közvetlenül már 60 akárhány fokot mutat, de hát azért ebbe nem biztos, bár 1-2 Celsius fokot csalhat ez, és a közvetlen kilépő hőmérséklet, ugye a kádban lévő hőmérséklet az 28,3-ra emelkedett már, és a közvetlen kilépő, amit mérünk, az meg jelen pillanatban 56 fokos, tehát a veszteséget beleszámolva reálisan mér a csonkhőmérő. Folytatom a tesztet, és mint látszik, a belső égés gyönyörű, az utánégetés is, a lángképet is mutattam nemrég. Megpróbálom valamennyire
bepozícionálni, de látszik. És most már a húzat szabályzónk is magától lezárt, mert elérte azt a hőmérsékletet, amit beállítottunk, és szépen leszabályozza. Még egy kicsit majd mindjárt tekerünk rá, de most jelen pillanatban ugye majd 70 fok fölötti. Hát ez a húzatszabályzó beállításra nem tudok mit mondani, mert külön be kéne állítani, de látszik, ahogy melegíti, mert most már kádba 31 fokos a víz, a kilépő pedig szépen 61,6. Ismét bizonyos idő elteltével megnézzük, hogy hol tartunk. Teljesen füstmentes a működés. A kimenő vízhőmérsékletet leszabályoztuk, de 80 körül van. Egyébként még lehetne fölfelé, de ugye leszabályoztuk a láncos húzatszabályzóval. Megpróbálunk belenézni. Hát ha látunk valamit. Itt. Csak a szép lángképet látjuk, az utánégetést. Más nem. Megnézzük a kilépő csöveket. Itt azért van veszteség, ugye? Visszahűlés. Stabilan 61,7, ez több is lehetne persze. És a Dézsában már 40 fokos a víz. És továbbra is most már teljesen füstmentesen működik a berendezés. Mindjárt megpróbáljuk aprítékot is hozzáadagolni. Akkor most rakunk egy kis hulladékot, aprítékot rá. Abból a frissen vágott anyagból. Füstmentesek vagyunk. Minden. És befelé szív minden. Még ezzel a rossz. Lehet vallani, hogy serceg, mint a kínai éttermekben a wok. Nézd van. Mennyi. Dobjál még rájuk. Látszik, hogy a füst befelé fordul a gáz, nem miért. Már lassan kezdett komposztálódni. Oké. Belenézzünk már, amennyit lehet látni. Hát mondjuk semmit a füsttől, de így szívja befelé, így van. Ismét eltelt jó pár perc. Megnézzük, hogy hol tartunk, szépen füstmentes. Már csökken a teljesítmény, mivel hogy az üzemanyagunk is. Az látszik, hogy most még az elmenő az 91-2 fokos. És a Dézsát megnézzük, ahová bevezettük a vizet. Az pedig a kilépő rész most picit csökkent, 60 alá, a visszatérő, tehát a normál az 52 a Dézsában, és hát látszik, hogy mennyire forró, már gőzölög a víz. Most éppen lehamozzuk, maradék, letisztítjuk vízzel. Szép, tiszta lett a rostélyű. Szuper.